A 100%-ban magyar tulajdonú Intramark Kft. Több mint 30 éve a magyarországi tömítéspiac vezető szereplője. A két magyarországi és egy romániai telephelyjel, valamint ISO 9001 minősítéssel rendelkező cég elsősorban a hazai csapágyforgalmazók és hidraulika szervizek minőségi tömítés beszállítója. Raktárukon több mint 30 000 tömítéscikk áll azonnal, házon belül rendelkezésre, amit egyedi tömítésgyártásban kiegészít 4 tömítéseszterga és sík tömítés kivágógépük kapacitása is. Az azonnal elérhető tömítésekre szervesen épül a hidraulika szervizüzletáguk és munkahenger elemkereskedelmi tevékenységük. Debreceni telephelyük bővítése kapcsán kerültek kapcsolatba a Telok Kft-vel és a Modula liftjeivel. Megérkeztünk Debrecenbe. Az itteni cég több mint 40 000 féle terméket forgalmaz, ezért szükségszerű volt a raktározás és a logisztikai folyamatok fejlesztése. A további részletekről Vántus Viktor, a cég ügyvezető igazgatójával tudsz beszélgetni. Viktor, itt a csarnokban tulajdonképpen a hagyományos raktározási rendszerrel és az automatizált raktárliftekkel is találkozhatunk. Mi a helyzet ezzel? Jelen pillanatban még egymás mellett párhuzamosan üzemel a kétfajta raktárkonstrukció. Célunk az, hogy a kézi kiszolgálású raktárrendszerünk teljesen bekerüljön a Modula liftekbe. Naponta egy 2500-3000 cikknek a kézi komissiózása történik meg, és nyilván sokkal nagyobb hatékonyságot várunk a Modula liftekkel történő árukiszolgálástól. Mikor jött az ötlet, hogy erre a típusú raktározásra kellene átállni? Milyen szempontokat kellett figyelembe venni a kiválasztásnál, vagy akár a telepítésnél? Mikor a csarnok fejlesztésünk elindult, akkor még valójában mi egy egyszerű kézi kiszolgálású, de többszintes raktárrendszerbe gondolkoztunk. Azóta viszont tudjuk, hogy világunk elég gyorsan változik, és fontosnak láttuk, hogy energiahatékony legyen. A raktárfejlesztésünk, a másik pedig az, hogy az élő munkaerőt is a legoptimálisabban tudjuk foglalkoztatni. Ennek érdekében kerültek beszerzésre a Modula liftek, és jelen pillanatban kb. 40 000 tömítés termékcikkünknek a zöme már ezekben található. Említetted az energiahatékonyságot, hát ugye első ránézésre ezek a fém monstrumok, ezek ugye nyilvánvalóan áramban működnek, hát hogyan oldható meg ez, hogy ez energiahatékony legyen? A raktárrendszer fejlesztéssel párhuzamosan megújuló energia beruházásunk is volt, az épület tetején napelemek található. Miért pont ezek a liftek, és miért ekkora számban lettek kiválasztva? Az épületfejlesztésünkkel párhuzamosan megnyílt egy pályázati lehetőség, mi ezzel éltünk. Egy ilyen lift, vagy akár az összes lift együtt, az mekkora teret tud kiváltani a hagyományos raktározáshoz képest? Nyilván ezeknek a lifteknek a hatékonysága és a megtérülés annál jobb, minél magasabb csarnokban helyezzük el. Ha majd egy pillantást vetünk a régi hagyományos raktárrendszerünkre, akkor gyakorlatilag azt láthatjuk, hogy azt többszörösen el tudja nyelni a Modula liftrendszer, mivel nagyon kompakt és sűrű tárolási rendszerben tudunk gondolkozni. Itt 2-3 ezer termék komissiózása Naponta. is szóba került naponta. Hogyan gyorsítja föl ezt a folyamatot egy ilyen automatizált lift? ERP rendszerünkkel össze van kötve, és az egyik legfontosabb szempont az volt, hogy így párhuzamosan is tudunk rendeléseket komissiózni. Tehát mondjuk egy időablakban, hogyha mondjuk bent van 10-15 rendelés, akkor az ERP rendszerünk átküldi a Modulának a raktárkiszolgáló rendszerébe az adatokat, és ő optimalizálja a tálca lehívásokat. Rendeléseket össze is tud kombinálni, tehát például, hogyha egy azon tálcáról lenne mondjuk áru összeszedése két különböző ügyfélnek, akkor ő ezt a rendelést kombinálja, és nyilván nem viszi el azt a tálcát, és nem hozza vissza újra, hanem optimalizálja is rögtön a két rendelésnek a ugyanazon tétel össze lesz szedve. Azt említetted korábban, hogy ezek a liftek májusban kerültek, Igen. talán telepítésre. Érezhető-e már most esetleg valamilyen változás, hogy ezek a liftek üzembe álltak? Igazából lényegesen fejlődött a szedési pontosság, tehát ezeknek a lifteknek talán az egyik legfőbb előnye az, hogy amellett, hogy sebességben is, tehát a szedési frekvenciák azért gyorsabbak, emellett egy lézer pointer mutatja meg, hogy pontosan melyik cikket kell arról a tálcáról kiszedni, illetve egy infósáv található a belső-hátsó oldalán a liftnek, ahol pedig szintén cikk száminformáció jelenik meg, illetve egy nyíla mutatja, hogy na akkor körülbelül melyik zónából kell kiszedni azt a cikket. Tehát a pontosság az nagyon sokat fejlődött. Ha ki kéne emelned egy, maximum 2 olyan tulajdonságot az ilyen típusú raktározással kapcsolatban, ami a hozzátok hasonló cégeknek a legnagyobb előnyt jelentheti, mely lenne az? Olyan cikkek, amelyeknek a rendelési frekvencia nagyon nagy és egyben apró cikkek, tehát erre a típusú ügyfélkiszolgálásra, illetve termékkomissiózásra ez a legmegfelelőbb
módszer. 6 lift jelen esetben nekünk lehetővé teszi, hogy a napi 2000-2500 cikket aznap ki tudjuk szolgálni, és aznap kimenjen. Köszönöm, hogy rendelkezésünkre álltál, szép napot Köszönöm kívánok! szépen.